Már októberben összeomolhat a sürgősségi ellátás a Honvéd Kórházban, de más kórházakban sem jobb a helyzet. A Magyar Orvosi Kamara elnöke mielőbb tárgyalni akar a kormánnyal. Sajtóhírek szerint a Honvéd Kórház vezetése most dupla fizetést ígér a dolgozóknak. Bármikor, bármelyik kórházban előállhat az a helyzet, ami most a Honvéd Kórházban van. Ezt a Magyar Orvosi Kamara elnöke nyilatkozta a Népszavának. Éger István szerint ez csak azon múlik, hogy mikor fognak össze a kollégák kritikus tömegben egy-egy kórházi osztályon, hogy jelezzék, nem csinálják tovább. Hozzátette, már 2 éve is csak a szükséges orvosok negyede dolgozott a sürgősségi osztályokon. A kamara május végén 660 milliárd forintot kért bérfejlesztésre és a kórháza konszolidációjára. A Humántárca akkor támogatta a javaslatokat. A tárgyalások ezzel kapcsolatban még nem kezdődtek el. A baj látható, tehát úgy gondolom, hogy mindenkinek érdeke, hogy minél hamarabb zöldágra vegyünk ebben. Itt a 2012-es költségvetés számainkkel egy kicsit matekozni, mert ezek egyelőre nem túl jók. Az MSZP szerint ma Magyarországon betegellátási válsághelyzet van, amit az orvosokat és az ápolókat leginkább érintő kivándorlási válság csak súlyosbít. Mai napon azt követeljük a kormánytól, hogy vonja vissza a stadionra szánt 3,3 milliárd forintot, és azonnal csoportosítsa át a Honvéd Kórház legégetőbb gondjainak kezelésére. Ennélkül októberre az ország legnagyobb és legleterheltebb sürgősségi központja összeomolhat. A Jobbik szerint sem az újabb stadion építése legfontosabb. Rendelkezésre kell bocsájtani a pénzparipát, ha úgy tetszik, tehát azokat a pénzeszközöket, azokat az emberállománynak a feltöltéséhez, megtartásához szükséges pénzeket, amivel rendezni lehet. Egyébként újra kell gondolni azt is, hogy a sürgősségi ellátást milyen pontokon, milyen minőségben lehet nyújtani. Tehát egy komplett újraszervezés. A DK szerint sem tartható a jelenlegi állapot. Én, mint a katonaegészségügyi szolgálat helyettes volt vezetője, 32 évig hivatásos katonaorvos, a Központi Honvéd Kórház főigazgatója. Most élni fogok az országgyűlési képviselői jogommal, és be fogom számoltatni a kórháznak a parancsnokát. Az LMP elfogadhatatlannak tartja, hogy szinte csak az egészségügyben dolgozók lelkiismerete tartja életben az ágazatot. Budapesten is ugyanígy van, vissza kellene állítani a régi rendszert, és vissza kellene állítani azt a rendszert, ahol az önkormányzatok tudták finanszírozni a saját egészségügyi rendszerüket. A hvg.hu szerint a további felmondások elkerülése érdekében jelentős béremelést ígért az intézmény sürgőségi centrumában dolgozó sürgőségi és egyéb szakorvosoknak a Honvéd Kórház vezetése. Híradón kereste a honvédelmi és az egészségügyért felelős tárcát is, ám adásunkig nem válaszoltak kérdéseinkre.